Sziasztok, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, április 10-e van. Ö, Mondottam, most bejelentkezek egy olyan címmel, hogy hogyan tett sikeressé fenntarthatóvá a nyulászatodat és a gazdaságodat. Azért is ezt a címet választottam, és erről a témáról szeretnék egy pár szót beszélni, vagy pár percben beszélni, mivel nagyon sokszor jönnek a kérdőjelek, hogy hogyan tudod a mai világban, hogyan éri meg neked gazdaságossá tenni a nyulászatodat, és sokan nem hiszik el, hogy valóban van rajta jövedelem, hogy lehet hasznot kihozni belőle, különböző okok miatt. És hát persze megértem őket, mert nagyon nehéz a jelenlegi árak felvásárlás alapján valóban egy haszonnal csinálni ezt a nyúltenyésztést, de úgy igazából nagyon fontos, hogy mindig hosszú távon kell gondolkodni, és több lábon kell állni, tehát és nagyon jó fel kell készülni arra, amit csinálsz, különben, és szeretned kell, amit csinálsz, mert különben akkor nincs értelme, és aki ismer engem, azt tudja jól, hogy nem foglalkoznék 17 éve már nyulakkal, hogyha nem érné meg, mert én az a fajta ember vagyok, hogyha valami ráfizetéses, például volt egy 30 éves szőlőültetvényem a háztáiba, és kiszámoltam, hogy amit megtermelek szőlőt, akárha bort csinálok belőle, akárha eladom, végül mennyi jövedelmem van rajta, és mikor elértem arra, hogy nem volt jövedelmem, sőt ráfordítás volt, akkor nem sokat teketóriáztam, kivágtam az egészet, mert nem láttam értelmét, hogy miért is dolgozzak én évente x mennyiségű órát ebbe a szőlőbe, hogyha úgyis csak ráfizetés, és egy fillérrel előrébb nem leszek. Eleve nem voltam egy borívó típus, tehát annyi bort, amit megtermeltem, úgyse bírtam volna meginni, még annak a tizedét sem, úgyhogy ki is vágtam. De minden esetre, aki még nem ismer, tudjátok rólam, hogy 2007 óta foglalkozok nyulak tartásával, és 2015 óta tenyésztem is őket, hogy mi a kettő között a tartás és a tenyésztés közt a különbség. Hát érdemes megnézni a videóimat, nagyon sok van a csatornán ebben a témában, a saját csatornámra is feltöltöttem ezeket a videókat, úgyhogy, és ha tetszik bármelyik, akkor kérlek, főleg ha új vagy a csatornámon, akkor iratkozz fel, lájkold és hozd meg a barátaiddal, hogy egyre több emberhez jussanak el ezek a gondolatok. És akkor térjünk vissza arra, hogy hogyan lehet sikeressé tenni, vagy gazdaságilag rentábilissá tenni egy nyúltenyészetet, egy kisebb nyúltenyésztést, mert ugye nem nevezhetem magamat egy nagy tenyésztőnek, hiszen évente ilyen 1000 darab nyulam születik maximum, tehát itt még nem tartozok a nagyok közé, éppen a kicsiknek talán az aljától egy picivel feljebb vagyok, mondjuk a legkisebbektől, ilyen értelemben értem az alját, nehogy félreértsétek. Hát én annyit megtanultam, és nem tudom, nekem édesapám is ilyen kereskedő vérű volt, mindent el tudott adni, piacolni szeretett nagyon, és én is mindig ilyen voltam. Amivel láttam egy kis üzletet, már rögtön azon azt számolgattam, hogy mennyi lesz rajta a jövedelmem. Úgyhogy, de rájöttem, hogy az elsődleges dolog ebben a dologban, hogy tisztelned kell a vásárlót, hogyha te eladással fogsz foglalkozni, vagy kereskedéssel, és főleg ha saját termékedet fogod értékesíteni, de más esetben is tisztelned kell a vásárlót. Minden vásárlódat tisztelned kell, kivétel nélkül, hogy kicsoda, micsoda, honnan jött, merre jött, mivel ezek a vásárlók megtisztelnek téged azzal, hogy tőled akarnak bármit is megvásárolni. Tehát minden vásárlódra úgy kell tekintened, hogy ő egy megtisztel a bizalmával, hogy elhiszi azt, hogy az a termék, amit te el fogsz neki adni, és főleg mikor ételről beszélünk, tehát egy nyúlról vagy nyúlhúsról, akkor elhiszi azt, hogy az neki nem fog ártalmas lenni, mert megbízik te benned. És ezt a bizalmat ki kell érdemelni, és meg kell szolgálni a jövőre nézve is. És ez pedig a tiszteletbe is megmutatkozik, hogy mennyire tudod te tisztelni a saját vásárlóidat. Sajnos sokszor azt veszem észre, hogy a mai kereskedelemből ugye ez hiányzik. A második dolog, amit tanácsolnék, hogy mindenképpen, ha nyulakat tartasz, akkor állj több lábon. Tehát, ha például húsnyúlra akarsz ráállni, legyen húsnyúl, de nem biztos, hogy csak a húsnyúllal meg tudsz maradni a piacon,
vagy az fogja neked termelni a kellő hasznot. Próbálj meg akkor másfajta nyulakat is tartani, amit például továbbtenyésztésre fogsz értékesíteni. Ugyanis jelenleg nálam, az én gazdaságomban, ugye én úgy van felépítve, hogy nálam lehet rendszeresen, és ezen is egy hangsúly van, rendszeresen vásárolni nyúlhúst, és most már elértem oda arra a szintre, hogy már nem csak egész nyulat tudnak tőlem rendelni, hanem külön kérésre lehet tőlem külön venni első combot, hátsó combot, kitálcázva, akár lefagyasztva, vákumozva, lehet venni külön csak bográcsnak való első ilyen bordarészeket, nyakrészekkel, és tehát teljesen a vásárló eldöntheti, hogy mire is van szüksége. Ez egy nagyon fontos dolog. Tehát, hogy mondjam, általában az emberek, a vásárlóinak a 95%-a egybeveszi a nyulat, mert ugye a legolcsóbb. Hiszen drágább, hogyha külön a hátsó combot veszi, vagy külön az első combot. Viszont mégis van egy ilyen 5% jelenleg, aki csak azért vásárol nálam, mert tud venni akár combot is, vagy akár nem tudom, gerincet, vagy bármi más. Tehát darabolva is, kilóra is. Tehát nagyon fontos, hogy több lábon álljál, többféleképpen értékesíts. Másik dolog, hogy találj ki termékeket a maga nyúlhús mellé, mint például én, ahogy elkezdtem saját magam kifejleszteni a saját nyúlkolbászomat, amit ugye a legvégsőbb esetben csinálok meg, amikor tényleg nem tudom sehol eladni a nyulat, mivel hogy rengeteg munka van vele, és nagyon-nagyon fáradalmas kifilézni a nyulakat, kolbászt elkészíteni, ugye nagyon oda kell figyelni arra a higiéniára, a minőségre, hogy olyan kolbászt csinálja, amit nyugodt szívvel tudsz eladni, hogy akár gyerekesek is megegyék, és abban semmi probléma ne legyen, de megcsinálom azt is, hogyha úgy van, most is van a fagyasztóba direkt ilyen nyári időszakra legalább egy ilyen 10 vásárlót ki tudnék szolgálni, akik jönnek grillkolbászt kérnek csak nyúlból. Erre is fel vagyok készülve, tehát ilyen is legyen. Most a legújabb újdonság, amit majd szeretnék ősszel piacra dobni, hogy egybe füstölt nyulat, tehát kezdj el gondolkozni, és legyenek ötleteid, hogy a jelenlegi piac, ami körülötted van, akkor azt térképezd fel, hogy kik azok az emberek, akik fogyasztani fogják. A másik az, hogy azt is el kell érned, hogy ezek az emberek ne csak, hogy mondjam, mert sokan félnek a nyúltól, félnek a nyúlhústól, mert nem kóstolták. Vagy ha kóstolták, volt egy rossz élményük, ami alapján, mert rosszul volt elkészítve, ami alapján egy kicsit írtóznak a nyúlhústól, és én rengeteg úgymond pénzt, értsétek jól, persze ezt már nyúlhúsba rászántam arra, hogy jöttek a vásárlók, aki jött tőlem nyúlhúst venni, vagy nyulat venni, és direkt ki voltak készítve ilyen ajándék, ilyen 5-10 dekás csomagolásba nyúlkolbász, mikor milyen, és odaadtam nekik, hogy kóstolják meg ajándékba. És mondtam nekik, hogy ha ízlik, vagy ha nem is ízlik, kérek visszajelzést mindenképpen, hogy próbáltam így eltalálni azt az ízvilágot, hogy nekem is jó legyen, és jó legyen a vásárlóknak is, és hogy a későbbiekben olyan ízvilágú nyúlkolbászt tudjak gyártani, ami a nagy általánosságban elnyeri az embereknek a tetszését. Tehát ne sajnáld ezt a kis plusz ráfizetést, mert úgy igazából ezt ingyen adtam nekik, és örömmel adtam nekik, de mindig meghálálja magát, mert minden 5 kiosztott csomag, kis csomag kolbász után, vagy 2 után jött egy vásárló, amikor meghirdettem, hogy lesz megint füstölt kolbászom nyúlból, vagy hasonló. A harmadik, hogy légy becsületes, de rettentő becsületes. Amennyire csak tőled telik, és bár emberek vagyunk és hibázhatunk akaratlanul is, de ténylegesen, ha bármit vesz tőled a vásárló, legyen az élő nyúl, vagy legyen az egy nyúlhús, mindenben tényleg azt kapja, amit te mondtál neki, és amit megbeszéltetek. Tehát, hogyha 3 hónapos nyulat jön venni, akkor az 3 hónapos legyen. Ha tenyésznyulat jön venni, akkor igenis azt a nyulat add el neki tenyésztés céljából, amit magadnak is meghagynál, vagy magad is megvennél mástól tenyésztés céljából. Tehát ne a legsatnyábbakat add el neki tenyésztésre, hanem a legjobb példányokat.
Ugyanis, bár ezt nem szerettem volna úgy belehozni, de mégis elmondom nektek, én hiszek a Bibliában, és hiszem azt, hogy a Bibliában leírtak igazak, teljes mértékben Isten igéje, és ott van egy olyan példabeszéd, ami azt mondja, hogy úgy viselkedj másokkal, és úgy üzletelj másokkal, ahogy elvárnád, hogy veled is, ahogy üzleteljenek, és még azt is tanítja így az ige, hogy a keresztény embernek még hogyha ráfizetés is egy üzlet, de ha már szavát adta valamiben, még hogyha később ráfizetésé is válik a számára, semmi gond, akkor is csinálja meg, hogy ne botránkoztassa meg a másikat. Mert Isten azt majd meg fogja hálálni. Meg fogja áldani, hogyha tégedet nem fognak szidni azért, mert te átverted a vásárlódat. És ez nagyon fontos, hogy amennyire csak tőled telik, hogy te így járj el. Hogyha nem is hiszel a Bibliában vagy az igében, akkor is gondolkozz el rajta, hogy csak azon, hogy úgy bánja másikkal, ahogy te is elvárnád, hogy te veled bánjanak. És én úgy gondolom, hogy akkor sose nem lesz probléma, főleg amikor más ember a nehezen megkeresett pénzét neked adja és tőled vesz terméket. Példát mondok, volt olyan, hogy nem jól oltottam le a nyulaimat, és ez tényleg még egy olyan 6 éve, 7 évvel ezelőtt volt, ami azt jelentette, hogy nem jól oltottam le, hogy 2-szer oltottam le pestistől még, tehát összekevertem az oltási nem mixomatózistól, igen, és jött egy nagyon szép németóriás nyulaim voltak, és jött egy új vásárló, és hát nagyon jó árba, mert ugye elég jó árba adtam, tehát az azt jelenti, hogy nem olcsón, az én áraim nem olcsóak, nem a legdrágábbak, egy ilyen közepes árban, de nekem jó ár volt, és gazdaságilag is rendben volt, vitt el tőlem 2 darab németóriás nősténynyulat. És amikor hazaért, nem messze lakott tőlem, egy ilyen 30 kilométerre, felhívott engemet, hogy István, nézd meg, le is videózta, az egyik nyúl, ahogy beérkezett a házba, megdöglött. És nem csak simán hőgutát kapott, tehát látszott rajta, hanem olyan jelek voltak, minthogyha nyúlpestisbe hunyt volna el a nyuszi. Én mondtam neki, hogy figyelj, lehetséges, hogy pestis, nem tudom, de nyugodtan gyere, mivel van bőségesen nyulam, adok helyette egy másikat, vagy visszaadom a pénzt. Aznap nem jött, másnap jött, és mondta, hogy figyelj István, sajnos megdöglött a másik nyúl is. Akkor megbeszéltem vele, hogy figyelj, akkor viszont ne vigyél el most tőlem egy nyulat se, mert ha a másik nyúl is úgy döglött meg, várjunk 2 hetet, vagy addig visszaadom a pénzt, vagy 3 hetet várjunk, és hogyha 3 héten belül nem hullanak el tőlem nyulak, akkor az azt jelenti, hogy nincsen pestis járványom, de ha hullanak még el, akkor van pestis járvány, és akkor várunk legalább 1,5 hónapot, és 1,5 hónap múlva, ha lesznek nyulaim, akkor vihetsz el megint belőjük, és vagy ugyanabba az árba megkapod, és én a pénzt visszaadom. A lényeg az, hogy ez a fiatalember nem kérte vissza a pénzt, viszont nálam is aztán ugyanabba az eresztésben megdöglött még 2 nyúl, tehát megvártuk ezt a 1,5 hónapos időszakot, maradt még rengeteg németóriás nyulam, akkor nagyon sok volt annak idején, és egy 1,5 hónap múlva eljött a fiatalember, adtam neki ugyanúgy 2 nyulat természetesen ajándékba, hiszen ez jogos volt, és ez a fiatalember utána az egyik legjobb vásárlóm lett. Sőt, nagyon sok vásárlót küldött hozzám, hogy figyelj, menjél oda ennél és ennél a tenyésztőnél, mert ez a tenyésztő, ez becsületesen fog veled eljárni. Úgyhogy én azt javaslom nektek is, hogy ha üzletelni akartok, a becsületesség mindig meghozza az áldását. Legyen jó marketinget, tehát hogyha nem is szeretik a környezetedben a nyúlhúst, hát készíts olyan ételeket, akár nyúlból bográcsost, akár a barátaidnak, vagy sült nyulat, és hív meg embereket magadnál, és kóstoltasd meg velük, vagy tedd fel a Facebookra, és mutasd meg megfelelő képek alapján, és írd le, hogy milyen finom volt. Mert az ember olyan, hogy amit lát vizuálisan, egy idő után beindulnak a gondolatok, főleg a férfiaknál, és csak meg akarja kóstolni. És mivel odaírod, hogy nálad mindig kapható nyúl, akkor eljön nálad, és megfogja is talán, ha minden jól megy venni. Készíts el egy megfelelő brandet, tehát a brand az azt jelenti, hogy legyen egy megfelelő márkád, és az a márka az mindig stabilan álljon, az mindig ugyanazt sugallja, ugyanazt a minőséget kapja, és ha véletlenül nem azt a minőséget tudod
az ügyfelednek biztosítani, hanem egy icipicivel másat. Példát mondok neked, ha jön nálam valaki és megkérdezi, hogy most van-e csemege nyulam eladó, ugye a csemege nyula 3 és 4 hónapos nyuszik általában, ami nem több mint 120 vagy esetleg 130 napos, és ha 150 vagy 160 napos a nyulam, amit vágni tudok, akkor én elmondom neki, hogy figyelj, ez már nem tökéletes csemege, egy kicsivel idősebb, de még mindig nem idős, és soha ne add el az idős nyulaidat azoknak a vásárlóknak, akik csemege nyulat szeretnének vásárolni. Az áj több lábon az azt is jelenti, hogy egyszerre húsnyulat is tartsál, egyszerre tartsál német óriást is, lepketarkát is, tehát többféle eladható terméked legyen, mert ugye van egy olyan mese, hogy ha a Kovács csak patkószeget árulna, meg patkót, akkor előbb vagy utóbb éhen halna. De hogyha a patkó meg a patkószeg mellett árul még zablát, nyerget, zabot a lónak, meg mi egymást, akkor valószínű, hogy egyre több vásárló fog bemenni annál a Kovácsnál és fog vásárolni, és ha mindegyiken van egy icipici haszna, akkor sokkal kisebb a valószínűsége, hogy éhen fog halni abba a szakmába. És ugye tanulj meg mindent arról a szakmáról, amit csinálni akarsz, tehát igenis szállj rá időt, tehát akár a nyúl tenyésztésre, tartásra, teremtsd meg nekik a megfelelő környezetet, és ha megvan, akkor pedig igyekezz ezt a minőséget tartani, és ne hónapokba gondolkozzál, tehát én se tudom azt mondani, hogy ha most jön nálam valaki, hogy figyelj, ebben a hónapban gazdaságos, ha most megkérdez, ebben a hónapban gazdaságos volt a nyúltenyésztésed, akkor azt mondanám, hogy igen, de ha megnézem a februárt, akkor azt mondanám, hogy nem. Ha megnézem mondjuk a tavaly augusztust, akkor azt mondanám, hogy az augusztus az teljes ráfizetés volt, de ha összben nézem a teljes évet, mert ez csak teljes évben lehet egy ilyen gazdasági mutatókat jól megcsinálni és kiszámolni, akkor viszont azt mondom, hogy bár nem fogok Rockefellerrel versenyezni a bankba berakott pénzek miatt, amit itt most a nyulászaton keresek, de viszont egy barátságos jövedelmet biztosít a család számára. És igen, van vele munka, nem kell sajnálni a munkát sem, amit bele kell fektetni. Ez sajnos ugye a való világban, hogyha pénzt akarsz keresni, ott mindig bele kell tenned a megfelelő időt és a megfelelő energiát és a munkát. Úgyhogy röviden és tömören én ezeket a tanácsokat adnám, tehát itt össze is írtam 4 pontba, ezt újra felsorolnám. A legelső ugye, hogy tiszteld a vásárlódat, a második, hogy állj több lábon, amikor belekezdesz, legyen neved a szakmában vagy a piacon, maximális becsületességgel tudod ezt kivívni, és odafigyeléssel, és építs egy megfelelő marketinget magad körül, igenis, ha kell, akkor kérj segítséget szakembertől, hogyha már úgy van, vagy ha nem, akkor nézd meg, hogy kell, most már az YouTube-on rengeteg jó videó van, hogy kell egy jó marketinget készíteni, egy brandet felépíteni, és ezáltal magát a gazdaságodat hogy tudod tenni úgy igazából rentábilissá. Tehát mint ahogy én is ugye csinálom azt, hogy nem csak azt nézem, hogy amit eladok nyulat, hanem ugye azt is figyelembe veszem, hogy amit trágyát termelnek a nyulak, ugye azt kihordom a kertbe, amit a kervez által megtermelek, vagy amit a tyúkokat tartok, amit a tojást hozam jön belőle. Most ugye bevontam a fűrjeket is az egészbe, és most tervem az, hogy megint növeszteni fogom a nyulászatomat, most megint egy ilyen 30 férőhelyes nyúlketreccel, ahol tiszta németóriásokat fogok majd, különböző németóriásokat tartani benne, és ez kifejezetten azért, mert látom, hogy erre is, arra is van igény, és jelenleg ahol tartok, én inkább most jobban ráálltam az elmúlt években a húsnyúra, de pont ezért szeretném bővíteni a felhozatalt, tehát németóriás fajták, húsnyúlfajták, nem csak a pannon, burgundi vörös is, újra be akarom a kaliforniai nyulat, ha sikerül, akár székely nyulat is szeretnék majd a jövőre nézve, legalább egy párt beszerezni, hogy kitapasztalni, milyen hozamokat érhető el vele, és a többi, vagy a debreceni fehér nyulat, ami szintén egy nagyon jó nyúlfajta. Ezek a jövőbeli tervek. Vagy jövőbeli tervek, hogy ugye a fűrjeket is legalább egy ilyen 200-300 darabos fűrjállományt összehozzak, és akár egy
a tojás, füstölt tojás értékesítése, vagy ehhez hasonlóval belekezdjek, belevágjak a piacba, és ugye mivel már van egy megfelelő piacom a nyúlra, így bízok benne, hogy ez megtalálható lesz majd a fűrjeknél is, vagy a fűrtojásnál is tudom ezt majd érvényesíteni. Úgyhogy tervek vannak, állhatatosnak kell lenni, kitartónak kell lenni, és mindig tisztelni a vásárlót. Mert ha nem fogod tisztelni a vásárlóidat, akkor ők se fognak téged tisztelni, és nem fognak megtisztelni a pénzükkel, hogy nálad hagyják. Hát röviden és tömören ennyit szerettem volna elmondani, ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel, és megkérlek, hogy írjál esetleg a kommentben olyan témákat, amit szeretnél látni a csatornámon. És próbálunk ezekről a témákról bővebben beszélgetni, akár még egy élő beszélgetést is összehozhatunk, de ez már csak a jövő kérdése. Köszönöm szépen a figyelmeteket, szép napot nektek, sziasztok, köszönöm, hogy néztetek!